Sziasztok srácok! Ebben a videóban Minecraftozni fogunk, sajnos az előző videónál nem tudtam megcsinálni a hangot. Nem meg tudtam csinálni, hanem elveszett a hang, sajnos. De legalább láttátok. Lépek is fel a világomra, eskü nem csináltam rajta semmit. Ugyanúgy hagytam abba. Hogy próbáltam magamnak egy kis házat leteremteni. Ugye, szereztem jó cuccokat, dolgokat. Ez összerakom itt a házamat. Lerakom a kemencét. Hol tűnt a kohó? Azt előző videóban nem leraktam? Egy 2 kemencém. Mi van? Az előző videóban ide pakolgattam le a dolgokat. Hova tűntek? Oké. Meg volt egy ládám is, amit valahova pont ide raktam le. Na most már mindegy. Meg kell raktam az ajtót. Jó, itt van. Itt tökéletes. Még kell ezzel fa, amivel majd el tudom csinálni. Muszáj most nyers lépel tennem. Kilútolok mindent, amit csak tudok. Könyvek azért azok kelleni fognak. Jó, ez is kell. Mindenféleképpen. Itt van valami? Hemi. Na, menjünk. Na, jó. Na. Lootolgatom itt a házakat, hogy meg tudjam csinálni a újabb házat. Sajnos azokat a baromságokat. Na mindegy. Kell lesz ugye üveg. Lepakolom a dolgokat a ládába. Igen, meg tudtam a részbe ebbe a házba ugye találtam gyémántot, meg aranyrudat, meg ilyeneket találtam. Főzőállvány. Az nagyon kell. Az muszáj. Tökéletes. Még csúnya. Van, majd videórakom valahova. Ugye itt lesz a duplája. Akkor keresek még egy sárgát. Egy mást is korát színezem. Hoppá! Iron Golem, mi történt veled? Még az előző részben máshogy nézték ki. Ja, ez az rész, igen, elvettem azt a kis dolgot. Nem tudom, hogy ebben a házban voltam. Ja, de voltam, mert látom benne a dolgokat. Jó. Köszönöm, kapom a értesítéseket a Discordról. Még nincs hemi. Ezeket elviszem, mert lehet, hogy kellenek még. Jó, lootolgatunk. Kéne egy sárga virág, amit át tudnék rakni. Jó, ez jó. Ez tökéletes.
Pitypang. És akkor hol a fehér egy? Itt van. Így. És akkor kettőssága egy. Nagyon jó. Még ezeket is majd elszedem. Először legyen meg a házam. Majd itt ezeket majd itt kicserélgetem. Így tökéletes, ez így még tökéletesebb. Jó, mindent így összeszedünk. Nagyon van egy másik jó ötletem. Azt meg tudom csinálni. 6 darab van. Ez bőven jó. Egy csúnya néz ki. Nézzétek, nem tudom. Nekem nem tetszik. Azt hiszem, hogy jó lesz. De túl sok vizét elvesz. Helyet. De mondjuk úgy nem hülyeség. Így. Elmegy. Fákjákat pedig felrakom ide. Ez így jobb. Meg igen, vaskardot is kaptam. Jó, az így eddig tökéletes. Azokat szerintem elkapom tulajdeszkával. Jó, lesz majd egy jobb ház itt, csak először be kéne költözni egy ilyenbe. Jó sok kenyér lesz. Ez így tökéletes. Egy ide, és még egy ide. Jó, gyorsan kiszedegetem. Nem tudok más módot. Írjátok le kommentbe, srácok, hogy tudtok-e más módot. Nem tudom, nekem be van állítva úgy a komment, vagy nem lehet-e beállítani a kommentet. Este van. Nagyon este van. Jaj, ne! Most le kell vadásznom ezeket. Menjél már innen! Én mondjuk ilyen erős vagy most... Azt láttad, hogy egy ütésben mindent leöltem? Jó, aludjál. Hát ezt... Jössz kenyót. Ezben már 3 ütést tett. Tudom, hogy bagult. Milyen pihenedek? Egy darab szörny is a közelembe. Aki zombi, az bejön. Hát húzzál már innen. Tehát nem vagytok olyan messze, hát... nem mondod, hogy ki kell várnom itt most az egészet. Jó, vége. Ez tökéletes lesz, és akkor... van még egy balkás, azt berakom ide. Facsákányt is lerakom. Burgonyákat is. Csinálok egy páros ládát. Jó, az itt tökéletes.
2 darab láda. Igen, így, böbec. Na. Vaskard. Azt szerintem azt át fogom rakni, mert az jó. Vaslópáncél. Vaslópáncél. Egyben mondva is biztos volt. Ami nem. Kőforgató. Kőfargó. Vagy mi ez? Kőfargó. Na. Bocsánat a szármatlásért. Nyelvbotlás. Miért mondok én mindent félre? Na mindegy. Kakaóbab. Nagyon jó. Úgy néz ki, mint egy kecske kaka. De tényleg. Kőkard. 5-öt sebez. Ez 6-ot. Lehet, hogy Java-ban más. Na mindegy. Azt a kis töltsemetét elütetem. Mit tudjam én? Ide! Na, ott nem fog kinőni. Vicces. Most nem tudom, szerintem ez a rész szerintem arra fog szólni, hogy berendezem így a ráhálót. Obsidian. A kovakő és acél! Az nincs. És most az még nincs. Isten! Vagy lehet, hogy itt egy ilyen kis falucskába fogok élni. Ez cikla. Ez cikla. Cikla mag. Leszedem a ciklát. Kell sok. Nem tudom. Szavanna. Nem tudom, merre induljuk el. Arra vissza a gungelbe, vagy a szavannába. Nem tudom. Szerintem valamelyik részen majd elmegyek ki túrázni. Az arról fog szólni, hogy majd széjjel nézek. Valamelyik rész. Hát elég hülyén halad a ház. Mit kell mondjak? De most az olvasók volt. Nem rakom ide ki. Miért raknám én ide ki? Mondjuk van egy ilyenem. Azt mondjuk átrakom ide. Oda is kéne még egy valahonnan lopok. Na, innen egyet. Na, tök. Mindig beleesek ebbe a kis forsba. Hova kaptam? Na, itt van. Általában ide. Ja, nem volt izé a kezembe. Ez így jó. És akkor még bepakolom ide a dolgokat. Igen, jó, az így tökéletes, van kenyér. Ilyen sorokba fogom rakni, hogy és akkor majd jön így 4, és akkor ide is, ide alulra. Szerintem búzát azt így egybe rakom, mert nem. Nagyon sok lesz. De hogy nem is kéne annyira lepakolnom, mert amúgy is majd fogok elvándorolni valahova felé. Hát de lehet, hogy pár dolgot majd itt hagyok. Mint amiket majd újra be tudok sokat szerezni. Azokat például itt hagyom, azokat a dolgokat. Mondjuk főzőállványt, ezt a kővágót. Szerintem ezeket nem hagyom ott, nem hagyom itt. A hobóim azok innen eltűntek mind. Mind eltűntek, nem tudom hová. De valahova eltűntek. Remélem most meg lesz a hang. Mit kellene még csinálni? Igen, gyorsan meg le kéne pakolni a cuccokat.
Ott még lepakolom. Sziasztok srácok, ennyi volt ez a videó.